nicht diese Töne, sondern lass uns angenehmere anstimmen und Fölhívnám minden Récsigre barátom, a gyereket kérlek. Akiről ugye minél vagy sok bemutató gondolatot mondani kell, elég azt mondom, hogy 56, 89 és 2014, amikor még mindig itt van velünk Imre, hála Istennek. Hogy Európában maradni. Nem tudom hányszor mondjam el, hogy Európában maradni. A Párbeszéd Magyarország társelnökét, aki egyben az Együtt Párbeszéd Magyarország Pártszövetség társelnöke, és Szabó Tinát, hogy fáradjon fel a színpadra. Köszönöm. Köszönöm szépen, kedves barátaim! Haza ott van, ahol emlékezet van, ahol a történelem teljes, ahol nem megosztó, hanem közös emlékezés van. 100 000 vannak ma, akik ezzel szembesülve felteszik maguknak a kérdést, hogyan lehetséges ez? Hogyan lehetséges az, hogy a történelmet úgy írnák át a hatalom mai megosztó urai, hogy abból kitépnek lapokat, ahol pedig hiány van, ott felejtés van. Ezelőtt azt hittük, hogy egyszer mindenkorra megszabadulhattunk az amnézia politikától. Végre és végre feltehettünk kérdéseket, végre milliók engedhették be mindennapjaikba az emlékeiket. Ezek az emlékezések fájdalmasak voltak, de hogyan történhetett mindez? Hogyan történhetett, és mi történt azzal a társadalommal, amelyik közönösen nézte végig, hogy a tagjait vagonokban hurcolják el? Mi történt azzal az emberrel, aki tegnap még egy jó akaratú szomszéd volt, másnap már egy feljelentő? Mi történt azzal a polgártársunkkal, aki 45 májusa után egy elhurcolt lakásában fogadta a hazatérőt, rácsapta az ajtót, és azt mondta, ez most már az enyém? Szépen köszönöm. Kedves barátaim, azt hiszem mindannyian tisztában vagyunk azzal, hogy ha az 5. kerület polgármestere nem sajátítja ki most hétvégére a Szabadságteret és környékét, akkor mi most ott vagyunk. Ott, ahol másfél hónapja minden nap jelenléttel tüntetünk. Hogy megépítse ezt az emlékművet a magyarországi zsidó közösség kívánsága ellenére, írták a magyar kormányfőnek az Egyesült Államok kongresszusának tagjai. Nem vagyunk egyedül, tehát barátaim. Holnap megint választunk, és azért azt kérem tőletek, ne higgyetek azoknak, akik azt mondják, hogy ez már lefutott meccs. Hogy ez a választás nem fontos. Utolsó szónokát szólítom a színpadra, nem utolsó sorban Gyurcsány Ferencet, a DK elnököt. Szép napot kívánok, kedves barátaim! Ideje lenne már befűteni ennek a kormánynak, hogy ne csak nekünk legyünk melegünk, hanem meleg legyen mindazoknak, akik meg akarják besteleníteni életünket, lelkünket,
És miként megbestelenítik múltunkat, kívánják ugyanezt tenni jelenünkkel és jövőjükkel. De mondjuk nekik innen, hogy a lelkünk, a tisztességük nem eladó. Nem eladó akkor sem, ha önmagát öröknek mutató hatalom próbál meg basáskodni fölöttünk, mert a végén ennél mocskosabb hatalmak is meg szoktak bukni, és a végén ennek is ez lett a sors. A kérdés csak az, hogy mikor és mit hagy maga után. És mert nekünk nem mindegy, hogy mi történünk az országunkkal Orbán országlása alatt, ezért egyszerre kell védeni és egyszerre kell támadni. És támadni mindazt a gonoszságot, amely sugárzik erről a kormányról. Magyar hazafiaknak azt javaslom, hogy ne kössenek kompromisszumot. Ne gondolkodjanak és ne beszélgessenek nagy koalícióról. A gonoszszal nem kötünk nagy koalíciót. Márpedig az a szellemiség, ami áthatja ezt a hatalmat, azt pusztítónak gondolom. A magyar nemzeti érdekkel ellentétesnek látom, pláne még rosszabb, valóban antihumanistának látom. Nem egyszerűen arról szól a történet, hogy baloldaliak vagyunk, liberálisok, polgári demokraták, végképp nem arról, hogy holnap választások lesznek, voltak már és lesznek még más választások is. Arról szól, hogy becsüljük-e magunkat. Arról szól, hogy van-e önbecsülése a magyarnak, hogy megengedi, hogy bármit megtehessenek vele. Kik vagyunk mi? Alávaló szolgák? Senkik? Akarat nélküliek? Akik csak bólogatnak, mert nem mernek, nem tudnak ellenállni és nem merik kimondani, hogy mi ennél különbek vagyunk. Különbek vagyunk a miniszterelnöknél, és ti is különbek vagytok nála, külön-külön és együtt is. Nem azért jöttem el ma szónokolni, mert holnap választás van, és egy párt elnökeként az ember az utolsó nap. Mi a csodát tenne, hogyha nem szónokolna még egyszer? Mert bizonyos értelemben mindarról, amiről beszélünk, ahhoz képest ez a választás a legkevésbé fontos. Mert amiről beszélünk, az életünk legfontosabb része. Kik vagyunk mi? Milyen emberek? Honnan jöttünk? Mit képviselünk? Mit gondolunk magunkról? Nem lehet elvenni mindazt, amitől ember az ember. Bárhogy is, ez az ország elengedte sok százezer magyar polgár kezét, és nem kevesen, talán még tapsoltak is örömükben, és nagyon-nagyon sokan, ha többet nem, elfordították a fejüket. Engedték a szenvedésbe, a semmibe, a lehullásba, a halálba a szomszédokat, a munkatársakat, mindazokat, akikkel együtt volt teljes az élet Magyarország, mert úgy gondolták, hogy az ő tetemeiken átgyalogulva majd jobb lesz az élet, de gyilkosságból még soha nem sarjadt élet. A gyilkosság gyilkosságot szül, a gonoszság gonoszságot, és az ország, amely ezt mentegetni próbálja, maga is a gonoszok kollaborásává válik. Én pedig, ha választani kell a jó, a tisztesség és a gonoszság között, akkor azt javaslom a magyaroknak, polgártársaimnak, hogy merjék a jót, a tisztességeset, a felemelőt, az angyalit választani. Természetesen van bennünk jó és rossz, küszködik bennünk folyamatosan lelkünknek két fele. Nem vagyunk angyalok és nem vagyunk ördögök. Emberek vagyunk. Vágyunk a jóra, időnként meg megbotlunk. Attól jó az ember, hogy meg tud küzdeni önmagával is, és képes lelkének jobbik feléből életet építeni. Vádolom ezt a kormányt, hogy olyan világot akar teremteni, ami lelkünk rosszabbik oldalából sarjadzik. A hazugság, az önzés, a kivagyiság, a bosszú lelki világára.
De mi nem ilyen Magyarországot akarunk. Mi egy másfajtát. Olyat, amely arra bátorít, hogy keresd meg mindazt, amitől olyan jó embernek és magyarnak lenni. Engedd, hogy más is az legyen. Ne akarjál fölé kerekedni, ne akarjál többnek látszani. Engedd, hogy éljék a magyarok rendesen az életüket. Én így gondolkodom, nem elsősorban politikusként, hanem magyar emberként, európai emberként, mert azt hiszem, hogy ebből jobb élet lesz. Lesz is. Sokan azt mondják, hogy kevesen küzdenek, és hogy szeretnének többeket látni küzdeni. De mégiscsak azt kell, hogy mondjam önöknek, az már önmagában dráma, Hogy egyre vagyok. hogy küzdeni kell a legelemibb jóért, az igaz emlékezet megöltéséért, a halálba vittek, az elpusztultakért, azért, hogy ne keveredjen össze az áldozat és a gyilkos, azért, hogy legalább az itt maradók, a megsebzettek, azok úgy gondolhassanak vissza arra rettenetes korra, hogy ha más nem, akkor tanultunk belőle. Énünket sok évtizedes álomkórból, ami oda vezetett a gyilkosságig. Éppen ezt teszik lehetetlenné mindazzal, amit tesznek. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Persze, miközben sokszor hangsúlyoztam, hogy én miközben pártelnökként vagyok itt, mindazt, amit mondok, nem elsősorban pártom elnökeként, hanem emberként mondom, azért tegyünk hozzá valamit. Akik ott vannak a téren most már, hogy mondjátok, 46. napja? 47. 47. Az ő többségük civilnek mondott, ha úgy tetszik, funkció nélküli, hétköznapi életét élő magyar ember. Nem azért van ott, mert hatalmat akar a szó politika értelmében. Nem azért van, mert tolakodni akar valahova. Azért van ott, mert háborgó lelkét meg akarja nyugtatni. Azért van ott, mert úgy gondolja, hogy ha más nem, legalább jelenlétével, tiltakozásával megmutatja, jó oldalára áll. Olyannyira hiányzik Magyarországon ez a fajta kiállás, az önöké, akik ott vannak a téren, hogy azt gondolom, azzal tartozunk nekik, hogy picikét ünnepeljük őket ebben az időnként kilátáslannak tűnő harcban, és meghajtjuk a fejünket az ő bátorságok és tisztességük előtt. Köszönöm szépen, hogy mindent csinálják! Legvégül a lanyi meleget az Úr is kiveti magából, mondja az írás, hogy most ne a gázrezsóra hivatkozz. Vannak ügyek, amelyekben meg kell őrizni a szenvedélyt. Vannak ügyek, amelyeket nem elintézni kell csak egyszerűen. Van dolog, ami nem racionalitás, könyvelés kérdés. Kell szenvedély ehhez a küzdelemhez. Kell, mert a legfontosabb emberügyekről szól. Merjenek szenvedélyesnek lenni. Merjenek ebben az ügyben szeretni meg gyűlölni lelkük, szívük legmélyebb bugyraiból. Ha kell, akkor merjenek kiabálni. Ha kell, akkor merjenek csendben tüntetni. Egy dolgot ne tegyenek. Ne legyenek langyosak. Ebben az ügyben nem szabad langyosnak maradni. Mert ebben az ügyben a forró szenvedély, hogy a hidegen metsző tekintet az, ami talán kifejezi mindazt, ami bennünk honol, hála jó Istennek. Maradjunk meg, maradjatok meg embernek ebben a sokszor embertlennek tűnő világban. A végén az ember győzni fog. Isten engem úgy segélyen! Barátaim, mielőtt a himnuszt elénekeljük, szeretném fölhívni a színpadra azokat az ellenállásnak azt a szilárd magját, aki itt az elmúlt 46 napban helytált, Sebő Gábort, Magyar Fruzsinát, Zsoltai Andrát,
Mécs Imrét, Popper Gábor, gyere Gábor. És azt is szeretném kérni, hogy a politikus urak, hölgyek, akik itt beszéltek, szintén jöjjenek fel a színpadra, hogy mutassuk meg, hogy mik vagyunk mi itt, magyarok vagyunk és demokraták, civilek és politikusok. Ugyanazt akarjuk. Szabadságot, szabad Magyarországot, európai Magyarországot. 1989-ben itt áll mellettem a hídember, aki elmondott egy mondatot, ami miatt a Hősök terén 100 000-en körülbelül 20 évre megfogták egymás kezét. 4 éve elengedtük egymás kezét. Most újra kérem, mondja el azt a mondatot. Kedves barátaim, egy mondatot engedjetek meg. 40-valahányadszor jöttünk össze, és csupa kedves, melegszívű embert ismertem meg. Jó volt eljönni, akkor is eljöttünk, amikor reménytelennek láttuk. De jó lelkű, kedves emberek között, barátaim valamennyien, és azok is, akik otthon vannak és nem tudnak eljönni. De hadd mondjam el, hogy korábban kezdődött. 56. október 23-án a Műszaki Egyetem előtt, mikor gyülekeztünk, akkor megfogtuk egymás kezét, és megdöntöttük a világ legnagyobb hatalmát. Pár napra ugyan, de világra szóló cselekedet volt. Évtizedekre rá, 89. július 16-án megfogtuk egymás kezét. És azt kérem most is, hogy mindenki a mellette lévőnek fogja meg a kezét. Fogjátok meg egymás kezét, és legyen ez képletes, hiszen keressük még a további 100 000-eket, milliókat, akiknek a kezét akarjuk fogni, mert azt akarjuk, hogy demokrácia legyen Magyarországon, európai normák legyenek Magyarországon, és büszkék lehessünk arra, hogy magyarok vagyunk. Énekeljük el együtt a himnuszt.